Sziasztok, én Lucky vagyok, és ez itt a Let's Play Minecraft, vagy játszunk Minecraft-tal. Ki hogy szereti? Elérkeztünk a következő részhez, és a régi részek tudják, hogy mi volt ez a kis bevezető, kis intro. Remélem okoztak nektek egy kis nosztalgiás érzést. Nagyon sokan hiányoljátok ezt a fajta beköszönést. És nekem is hiányzott már. Na, gyerekek, ugye kérdeztem az előző rész végén, hogy megkeressem-e videón kívül azt a helyet, amit én ideálisnak találok letelepedni. És nagyon sokan írtátok, hogy légy szíves, inkább keresd meg videón kívül, mert ez egy picit kezd unalmassá válni. És így is tettem, megkerestem videón kívül azt a helyet. Igazából nem jöttem sokat, ha elnéztek arra, ott még talán kirajzolódik egy-két fa pont, tehát ott. És ugye, amikor abba hagytam, előttem volt egy emelkedő, és annak a rész, amit ott láttunk, az ott az emelkedő másik oldala. Tehát igazából nem jöttem sokat, csak eddig eljöttem. És azért gondoltam erre a helyre, mert most nézzetek körbe. Tehát most ezt itt leszedjük innen a fákat, lesimítjuk úgy nagyjából a terepet, de azért szerintem most a házamon belül is lesz ilyen kisebb fajta beltéri mélység változtatás. Az úgy biztos jól fog kinézni, és most arra ott a naplement, ezt pont látjuk ott a hegyeken túl, ott van egy gyönyörű, hatalmas hegy, vízzel vagyok körülvéve, tele van fával, és ráadásul egy hegy tetején, inkább, ez lenne inkább egy dombocska, de mindez, szóval ennek a tetejére gondoltam, hogy én le fogok ennek itt telepedni, és mielőtt tovább beszélnék, alszok egyet, hiszen... Tehát Géza vagyok, nem, nincs mese. Na, a lényeg a következő, hogy szerintem akkor itt lesz a házunk. És akkor szerintem el is kezdem kialakítani azt a részt, amit én kialakítani magamnak. Először is ugye a fákat ki kell vágni, természetesen. És nem akarok ilyen erdőtüzet csinálni, még véletlenül leég az egész erdő itt a közelemben. És azért azt vagyunk meg őszintén, nem egy jó dolog. Van egy-kettő terv a fejemben, hogy milyen fajta házat fogok építeni. Mindig, amikor egy házat építek, mondjátok, hogy milyen fasz a házakat építek, és tetszik nektek mindig ez a stílus, amit tulajdonképpen én használok. Remélem ez is tetszeni fog nektek, és remélem majd elégedettek lesztek. De természetesen javaslatokat és ilyesmiket elfogadok kommentben. Mindenképp, mert hát persze... Na, jó esik, hogyha mondtam, én írjátok, hogy ez fasza, de szerintem annak a lépcsőnek három blokkal odébb kéne lennie, és akkor az a tömegenergia ekvivalencia jobban érvényesülne a házban. Igen, pont ezt várom. Na, amúgy amíg jöttem idefelé, addig találkoztam egy csoport tehénnel, és azokat lekaszaboltam, és ki is égettem a húsit. Mert elég kajás voltam már. Azon gondolkodom, hogy a feljáró milyen legyen a háznak. Mert ugye, hát a domb tetejére azért elég necces lenne mindig felugrálni. De szerintem több bejárat is lesz, tehát én arra hajlok, hogy többfajta bejáratot fogok csinálni. És szerintem ez jól fog kinézni. Úgy vélem. És viszont telítődik nagyon erősen az inventorim. Az a fa már nem fér bele az inventorimba teljesen, ha jól tudom. Igen, hát ez volt az utolsó, és ezt már nem is tudom felvenni. Akkor szerintem most jött el az a pont, hogy én akkor most lepakolok valahova egy chestet, meg... az olyan dolgokat, amik most nem kellenek nagyon nekem. Jó, és akkor csinálok gyorsan egy dupla chestet. Természetesen nem itt lesz majd a chest, tehát... most hát igazából több mint valószínű, hogy nem itt lesz, de akár még itt is maradhat, gyerekek. Na, akkor tényleg bepakoljuk először is a virágokat, jó. Szerintem a clay-t elkezdem kisütni, hiszen az jó dolog.
8, hát akkor még egy 8-as, és még van 56, ami hát most 7 vagy 8. 16. De jó, mindegy, belerakok akkor 3x 8-at, tehát ugye az 3x 64-re elegendő lenne. Lehet craftolni kéne még egy izét. Ja, valószínű craftolok még egyet, aztán most nem kell itt ezzel szórakozni, hogy most akkor hát azért adjuk meg a módját, azaz Géza, jó van. Hogy mifelénk nézzen azért na. Oké. Ezt megfeleze, hoppá, nem így gondoltam, hát ide akkor most ide berakok, ugye 8-ot, és akkor 1.64 még ide befér. És akkor ide is 8 kell. Jó. Ja nem, dehogy is, Luckály, mi bajod van? Kb. 15 kell, annyi már nem, 14 is elég lenne szerintem, de majd kiderül a következő részben. Ennyi volt, márom. Jó, ne bajta. Jó, akkor a szenetet azt magamnál tartom, a húsit berakom, ez a húsi kell. Ágyat is berakom most, vas, üdő. Jó, figyelj, mindent berakok, Jó, és akkor ami kell nekem az ez nem. Szén, vas, vasat is kéne égetni, de most csináljunk még egy furnészt, meg aranyat is. A gyerekek, furnész mindig kell lenni fog, tehát szerintem nyugodtan csinálhatunk még egyet, nem lesz belőle probléma. Oh, nagyon kéz. Akkor először is szerintem égessük ki a vasot. Tehát és akkor 8 mehet be. Jó. Ez itt szépen sül. És hát olvad, vagy mit csinál, nem tudom. A lényeg a következő, hogy majd lesznek tégláink, zsír. Ahogy látom, elég faszán is tüttettük a fákat, már csak ez van, ami eléggé zavaró. Persze még vannak lejjebb, meg feljebb. De szerintem ezeket majd csak akkor vágjuk ki, hogyha, mondjuk ezt kivágom most, mert ez itt tényleg elég magas. Akkor vágom ki a többit, hogyha a feljárót zavarni fogják, amit még nem tudok előre, ugye, hogy lesz. Viszont akkor el kéne kezdeni tervezgetni ugye a dolgokat. Ez is először is a saplingeket össze zárám. Habár nem tudom minek, mert igazából lenézek arra és látok még 1000 fát, de lényegtelen. Arra még el sem néztem, mi van arra, ugye látom, hogy egy hatalmas hegység, majd mindjárt megyek szerintem arra egyet kirándulni, körbenézni a területemen. És ezt egybekötöm szerintem egy kis favágás, hát az nem annyira szükséges talán. Viszont lehet, hogy akkor visszafelé kéne mennem oda, és kivágni olyan fekete fát, olyan szípet. Mert az lehet, hogy jól jönne mondjuk a dizájnoláskor. Jó! Mit akarok csinálni? Ebben a pillanatban azt szeretném megcsinálni, hogy akkor először is egy új csákány, egy új balta, és ennyi, akkor az ugye kell fa. Jó. Oké. És akkor egy csákány, és egy balta. Jó, fákja van nálam, szén van nálam. Tényleg, ha itt lesz a házam, a kertem hol lesz? Föld alatt? Amúgy létszeres írjátok meg, bár lehet, hogy utána fogunk nézni ez a videó után, de mindegy, biztos, ami biztos. Aki tudja, hogy mondjuk mesterséges fénynél, tehát tegyünk fel most, mondjuk glowstone-nal akarok világítani, akkor ott ugyanúgy nőnek a terméseim, mint hogyha természetes fényt kapnának, tehát napsütést. Erre nagyon kíváncsi vagyok, szóval lehetek szívesek megírni, mert szerintem igen. Szerintem még fákjával is ugyanúgy nőnek, mint ahogy kéne. Nem tudom. Az a helyzet, hogy ugye
Ezek szép lassan sülnek, de hova fogom én berakni ezt? Ja, ide fogom, ugye? Jó, mindegy, rakok még bele bőven, oké, akkor ide is még fér, oké. És akkor ide még egy, és tökéletesen le fog sülni, de már csak 8 kéne. Hát ide kell még... egyfene 8-ot berakok, ezt meg megfelezem. Inkább így, jó, oké, nagyon Géza. Szerintem akkor menjünk el egy kis felfedező túrára. Mit találunk arra. Meg megnézem szerintem a hegyet is. Ez még ilyen rész lesz, tehát ez még nem arról fog szólni, hogy akkor elkezdek építkezni, mert azt még előtte meg kéne terveznem magamban, a fejemben, hogy mégis hogy képzelem én ezt el, ez kicsi lagból. De nagyjából megvan a koncepció, tehát ezt majd meg fogjuk látni. A következő részben szerintem már biztos, hogy elkezdjük az építkezést. Ha csak addigra meg nem halok. Amit eléggé valószínűtlennek tartok. Itt van még clay, de mi ez a laggócskaka? Szóval, ha kell még clay, akkor itt tudunk szerezni. Ha nem lenne elég a tégla. Haj, mik ezek a laggok, mesteremci? Mi van? Nem is mesteremci. Most hol vagyok? Ja igen, most itt, aha, most itt kijöttem, fasszal. Akkor ott lesz a házam, ott azon lesz a házam. Az pazar lesz! Az nagyon jól fog kinézni messziről. Meg onnan is nagyon jól lesz a kilátás. Ez nagyon Géza lesz. Aha, erre is egy hatalmas erdő. Erre nem megyek tovább, mert hát ez egy huge. Jaj, mondjuk hozhattam volna magammal ágyat. Na mindegy, akkor majd lesz egy kis mob harc legalább, hogyha nem lesz ilyen lag. De ötletem sincs, hogy miért csinálja ezt, szóval ne haragudjatok, hogyha zavaró. Talán annyira nem vészes. Ah, és itt már a hószint van. Az nagyon Géza. Wow. Wow! Aha. Ez tetszik amúgy, eléggé. Itt vagyunk a felhőknél. És elérem a felhőket? Jaj. És benne vagyok a felhőkben! Te jóságos úristen! Jó, ez nagyon csúnya, menjünk innen. Vagy lehet, hogy a felhőket ki kéne kapcsolnom. Eddig amúgy mindig felhő off-val játszottam, tehát most nem értem, miért játszok felhőkkel. Jó, ezt ki is kapcsolom itt, mert eléggé idegesítőek. Arra van egy lávató. Azt hittem mocsár lesz ott, de aztán nem az lett. Arra is olyan fekete fák. Aha. Ez nagyon jó. Nekem nagyon tetszik ez a hely, de kíváncsi vagyok a ti véleményetekre is. Tehát még nem kezdtünk el építkezni, még írhatjátok, hogy Luckai azért szerintem álljál tovább. Baszod. Meg ilyenek. Tehát nyugodtan, és ott lesz a házam. Bele tudok innen ugrani a vízbe? Megkockáztassam? Mondjuk itt van alattam egy szkeleton, aha. Fú, megkockáztassam, hogy beleugrok a vízbe? Basszus. Á, nem játszok ilyenekkel. Ott egy Ender bácsi. Viszont akkor innen én szerintem le is megyek, mert nem érzem magam biztonságban. Így este. Visszamegyek, megnézem hány percre járunk. Most tartunk kérlek szépen lassan negyed óránál. Lassan negyed óránál, nyugodjatok meg. És szerintem nem lesz hosszabb ez a rész negyed óránál. Sokkal. Szóval lassan el is köszönök szerintem, de innen le kéne találni. Honnan jöttem? Basszus. Szerintem innen. Ja, innen, mert itt mondta, hogy vá, belementem a felhőbe, mekkora agy állat vagyok. Ott a házikom. Most hát még nincs ott a házikom, de ott lesz majd a házikom. Csak a nyakamban ne robbanjon most egy creeper, és lerepít. Na, eléggé biztonságosan lejöttem, én eléggé
azt hittem, hogy ez nem fog ennyire szépen működni, és azért megsebződtem egyszer, jó van. Szerintem amúgy nem lehet messze tőlünk egy sivatag se, szóval nem tudom, így ahogy láttam ezeket a éghajlat változásokat itt pár blokkon belül, én simán el tudom képzelni, hogy lesz itt a közelben egy kis sivatagka. Jaj, nem áll a házam területén egy creeper, és a leendő házam területén pontosabban, már úgy beszélek róla, mintha ott lenné. Aha, meg egy creepy, na, meg egy szeleton. Jó, ennyi vagy Géza. Hány óra van? Lassan 2 óra lesz, délután 2. Szerintem alszok egyet gyorsba. Jó. És szerintem be is fejezem ezt a részt, amint fel is keltem. Ja! Ezeket ki kéne szedni, mert hát telítődik. Azt hittem már ki is sült, de nem. Jó, akkor ennyi lett volna ez a rész, remélem tetszett nektek, és akkor amiket mondtam, hogy ha van kedvetek, írjatok kommentbe. És ha tetszett az a rész, kérlek nyomjatok rá egy lájkot, én Lucky voltam, sziasztok!